Na, sziasztok! Gondolom, sokan kérdeznétek, hogy vajon hogy kell, hogy Fraps-szel felveszel valamit, és hogy például most feltöltesz egy Fraps videót, mondjuk olyan 10 perces, és azt írják ki, hogy 1200 perc. Nos, ezzel annyit tehetünk, hogy először is csinálok egy Fraps videót, vágás kész is van. Most nézzük meg, hogy a videónk mennyit lesz, és hát, hogy hány percet van igénybe. Most nézzük csak meg. Hoppá. Most egy másodperces videó, nem mindegy. Nos, lássátok, 2 perc. Nos, de ha ezzel megcsinálom azt akkor egy másodperc se. Nos, szóval ezt úgy megcsináljuk. Kell mennünk a Windows Movie Marketbe. Behozzuk a videót. És ennyi. Hát még hozzátettek ilyen iratokat. Ilyen stb. Hát ennyi. Utána ment egy számítógépre. Tovább megcsinálom ezt gyorsan. Az most már 7 másodperces, szóval ezt most mindent csak megmutatom a különbséget. Befejezés. Egy kicsit rosszabb minőségben, de az a lényeg, hogy jobb. Ja, melyik is az? Igen, az az a 003. Ja, most nézzük meg, hogy mennyi másodperc. Na és most nézzétek. Nos, szóval ennyivel különbözik. Most például, most feltöltöttem egy 20 perces videót, azt írtak ki nekem 1000 valamennyi perc, vagy nem tudom. Nyomtam, leszarom. Utána megpróbáltam ezt, hogy átszerkeztem, meg ilyenek. Például ez úgy volt csinálni, megmutatom ezt a videót. Ez úgy volt csinálva. És kicsit át volt szerkesztve, ez az ajánlás videó. Ugyanúgy 21 perces volt, és 18 perc alatt feltöltötte 100 valamennyi, vagy 1000 valamennyi perc helyett, szóval ezt próbáljátok ki. A Windows Movie Market-tel igaz, rosszabb teljesítménnyel, de viszont sokkal kisebb időre. Szóval köszönöm, hogy néztetek, sziasztok!